Remek teljesítménnyel kezdte a tavaszi szezont a Csepes-Alguthariáni Strandépítő KC férfi együttese. Az NB2-es kézilabda bajnokság északkeleti csoportjának legutóbbi fordulójában a szürke-feketemezes salgótarjániak Dancs Máté és Forgács Péter gólyaival, valamint Kovács Róbert bravúros védéseinek köszönhetően gyorsan elléptek a Nyírbátori SC csapatától. A vendégek a 11. percben 4 gólos hátránynál időt is kértek, azonban a hazaiak továbbra is lendületben maradtak, és a félidőben 16-12-re vezettek. A folytatásban viszont túlzottan is megnyugodtak Nigrinyi Tibor játékosai, és leadták előnyüket. A Nyírbátor elsősorban az irányító Takács Zalán vezérletével faragta le hátrányát, és 15 perccel a vége előtt 23-23 állt az eredményjelzőn. De aztán a szurkolók remek biztatása mellett megrázta magát a tabellán jelenleg második helyzet Strandépítők, és a 11 gólig jutó Forgács Péter remeklésével végül magabiztosan 34-27-re legyőzték a Nyírbátor csapatát. Nem játszottunk egyszerű meccset igazából, amit megbeszéltünk az öltözőben a mesterrel, azt úgy gondolom, hogy többé-kevésbé sikerült megvalósítani, úgyhogy saját magunkat sikerült belehajszolni egy kapkodós kézilabdába, és bele rontottunk úgy, ahogy nem kellett volna, de hál' Istennek a végére sikerült ezeket kijavítanunk, és győzelemmel zártuk ezt a mérkőzést, és mi ezt szeretnénk minden mérkőzésen, hogy mindegy, hogyha kell, akkor egy góllal, ha kell, akkor 10 góllal, de hogy mi nyerjük a mérkőzést, mert mindenképpen szeretnénk a bajnokságot megnyerni. Kemény küzdelem volt, rohanós, futós meccs, sok ütközéssel, kemény férfias harccal, nem ment át durvaságba, úgyhogy ez mindenképpen pozitívum volt ezen a meccsen. Jót játszottunk egy nagyon jó csapat ellen, mondhatom talán. Amit ők nagyon tudnak, gyors lerohanások, gyors gólok, és amikor ezt tudták ránk erőltetni, illetve a mérkőzést ilyen mederbe terelték, akkor bizony el tudtak húzni. Amikor mi akartunk érvényesült, akkor vissza tudtuk picit hozni ezt a dolgot, de a mérkőzés nagyobb felében az ő akaratuk érvényesült. A salgótarjáni fiúk 4 meccses győzelmi sorozata mellett a tavaszt vereségekkel kezdő strandépítős lányok is pályára léptek az elmúlt hétvégén a salgótarjáni városi sportcsarnokban, méghozzá a Ferencváros U22-es csapata ellen. A női NB2-es északi csoport legutóbbi fordulójában az első félidőben egész jól tartották magukat Víg Viktóriáik, a zöld-fehérek pedig kissé kapkodva játszottak, de a félidőben így is 13-10-re vezettek Háfra Lucáik. A második félidőben Ludwig Krisztina góljaival elhúztak a vendégek, és a kapuban a salgótarjáni nevelésű, már az FTC felnőtt csapatával a Bajnokok Ligájában is bemutatkozó Hatfi Gréta is stabil teljesítményt nyújtott. A hazaiak bár mindent megpróbáltak, de ezen a napon sem támadásban, sem védekezésben nem igazán jöttek be a számításaik, és a Ferencváros 13 góllal 33-20-ra megnyerte a mérkőzést. Őszintén szóval egész héten, mikor erre a meccsre készültünk, már volt bennem egy kis görcs, tehát nem egyszerű azért nyilván a félig meddig saját csapatod ellenpályára lépni, úgyhogy én nagyon feszült voltam és izgatottan vártam, hogy mi fog ebből kisülni. Általában ez egy megszokott hibánk, hogy idegenben nehezen megy a kezdés. Sok eladott labdánk is volt az elején, és igazából össze kellett, hogy álljunk, mind én is átul, mind pedig a lányok támadásból, hogy ne hibázzanak, de úgy gondolom, hogy a végére már azért össze tudtunk magunkat kellően szedni. Nem úgy számoltunk, hogy ez az a mérkőzés lesz, amit sok góllal fogunk megnyerni, de reménykedtünk benne azért, hogy meg tudjuk szorongatni kicsit a Fradit. Ez az első fél időben sikerült is, ugye 3-mal fordultunk, 3-mal vezettek. Aztán a második fél időben kicsit elfáradtunk, nem úgy sikerült kijönni az öltözőből, ahogy szerettünk volna. És a fáradtság, a visszafutás hiánya, fiatalabbak, többet edzenek, lefutottak minket.
tudunk állni, akkor is, hogyha nem állunk annyira jól. Még sokat kell fejlődnünk abban, hogy koncentráljunk sokat, és pontosítsunk a lövéseinkkel, a passzainkkal. A csapatunk célja, hogy feljussunk MB1-B-be, és megjön az összes mérkőzés. Most tantalmát!